What the fuck is art? Mi az, hogy művészet? Sokszor feltettem a kérdést, ez művészet? Vagy ezek mind? Eldöntöttem, hogy utána járok, és felkeresem a kánon tagjait, hogy segítsenek megérteni, what the fuck is art? Szerbusztok, jó napot kívánok! Arató Árpád vagyok, Závada Péterrel ma az Örkény Színház egyik próbatermében ülünk, és szeretnénk beszélni művészetről, hogy mi az egyáltalán, hogy művészet. Szerbusz Péter, köszönöm szépen, a rendelkezésünkre állsz. Szia Árpád, és köszönöm a meghívást. Hát a témánk ugye, hogy már előzetesen beszéltünk, és alapvetően egyébként, hogy mi az a művészet, és engem nagyon izgatott ez az egész megközelítés Péteren keresztül, mert Péter egyébként többféle művészeti ágban dolgozik, erről majd fogunk beszélni, és az eddigi podcastunk, a beszélgetéseinkben először is a képzőművészetre koncentráltunk, de most már kiugrunk egy kicsit ennek a keretéből, és megnézzük, hogy a másik művészeti ágakban hogy áll az egész, úgyhogy nagyon várom a mai beszélgetésünk, úgyhogy megengedett Péter, rögtön bele is ugrok. Mindjárt a legnehezebb kérdéssel, mi az egyáltalán a nagy művészet, Péter? Ez tényleg egy nagyon nehéz kérdés, és azért is bonyolult rá válaszolni, mert a művészet az folyton rákérdez a saját kereteire. Tehát folyamatosan változik az, hogy mit nevezünk művészetnek. Folyamatosan a művészettörténetnek a folyamán változik az, hogy mit gondoltak akkor, hogy miért létezik művészet. Akkor változott mindig a feladata? Igen, én azt gondolom, hogy változott mindig a feladata, legalábbis azt gondoltuk, hogy folyamatosan változik, és míg mondjuk Platónnál a szépség és a jóság az összefüggésben állt egymással, mert a szépséget azt valahogy a szeretet tárgyaként határozta meg, és ezáltal valamiféle azonosulási törekvésként, tehát hogy azonosulni vágyunk azzal, ami szép, és ezáltal jók leszünk, vagy a jónak a tapasztalatát is megtapasztalhatjuk. Ez folyamatosan változott, mert aztán például Arisztotelésznél a szép és a jó már megszűnik ilyen értelemben összefüggésben lenni. Egyrészt azért, mert azt mondja, hogy a természeti szép, az például lehet teljesen semleges, tehát ott a jóságnak ilyen értelemben, az etikának ilyen értelemben nincsen hozzá köze. Másrészt azt mondja, hogy a hitvány cselekvések utánzásával, tehát akár mondjuk a komédiában ugye megjelenítik azt, hogy a gonosz elnyeri méltó büntetését, vagy nem tudom, ezáltal is lehet esztétikai szépséghez jutni, és lehet ilyen értelemben egyébként jobbá válni is, mert a katarzis által megtisztulunk. Tehát, hogy szóval ez is folyamatosan változott, és aztán pedig még az is megkérdőjeleződött, hogy amit ugye Platón még azt mondja, hogy valamiféle ilyen esztétikai ideáloknak, tehát hogy az ideál világ eszméinek kéne megfelelni, azokat kéne utánoznunk. Ez később az esztétika történet során teljesen megváltozik, mert például Hegel már azt mondja, hogy az esztétikai tárgy, tehát az, amit a művészet, amit vizsgálok, az igazából pontosabban mutatja föl magán a lényeget, azt, amit keresünk, mint maga a valóság. Tehát megváltozik ez a fajta hierarchia. És hát igen, szóval ez folyamatosan változik, és aztán a 18. századtól fogva az esztétika, mint egy ilyen önálló tudományág elő is lép, és akkor onnantól fogva ez egy ilyen hihetetlen nagy robbanás, és nagyon sokféle esztétika jelenik meg, és mindegyik mást mond, hogy mi a művészet célja. Most használtál egy fogalmat, amit mindjárt még rá fogok kérdezni, de akkor jól értettem, akkor a művészet feladata először is folyamatosan változott. Éppen attól függ, hogy milyen korban éltünk. Ezt eddig jól értettem. Igen, jó, igen. Nagyon jó. És akkor a 18. században viszont nagy dolgok történtek, és újfajta módon kezdjük megközelíteni az egészet, és most használtad ezt a szót, hogy esztétika. Mi az egyáltalán az esztétika? Igen, az esztétika az gyakorlatilag a szépség természetével és tapasztalatával foglalkozó filozófiai irányzat, ami itt a 18. század során jön létre, a Baumgarten nevéhez szoktuk kötni, ő az, aki ezt a fajta furcsa, amiről egészen eddig beszéltünk, ilyen kicsit ilyen zagyvának, vagy ilyen ködösnek tűnő tapasztalatoknak az ilyen egységét, azt valahogy megpróbálja így tudományos rangra emelni. És esztétika azzal foglalkozok, hogy mi az, hogy szép?
Igen, illetve nem elsősorban a szépség az, amit keresünk, hanem azt mondanám, hogy egyrészről művészetelmélet, tehát elkezdi a művészetet elméleti síkon, fogalmi síkon tárgyalni, tehát elkezd róla beszélgetni, ugye, hogy mi most azt tesszük. Másrészt nem csak a művészettel foglalkozik az esztetika, hanem a művészet határain túl is elbarangol, mert foglalkozik a természettel, foglalkozik egyébként politikai esztétikával, foglalkozik a testtel, foglalkozik, nem tudom, a tárgyakkal, a dizájnnal, foglalkozik a mindennapi esztétikával, az, hogy nem tudom, a mindennapokban egyébként milyen esztétikai tapasztalataink vannak, tehát egy csomó minden olyannal, amit nem feltétlenül nevezünk első ránézésre művészetnek, és harmadik szempontként pedig valóban egy filozófiai diszciplína ilyen értelemben, ami a 18. századtól egy önálló rangra emelkedik. A esztétika tulajdonképpen a mienséggel foglalkozik, hogy milyen valami? Igen, tehát itt a befogadásnak, az észlelésnek, a befogadásnak valamiféle ilyen rendszerezett tudományáról van szó. Ugye, mert pont ez egyébként a podcastunknak az egész lényege, meg a filozófia, hogy erre próbálunk valahogyan ráérezni. Na, oké. Vágjunk bele. Tegyük fel, hogy én, Árpád, éneklek egyet. La. Mert szeretném, a Péternek tetszen. Vagy rajzolok egy képet, még egy kis virágot, és hozzá kell tenni, rendkívül bénán tudok rajzolni. Vagy mondok egy verset. Nagyon jó vagyok versírásba. Nem vagyok. Tegyük fel, hogy Péternek ez tetszik. Vagy mesélek egy nagyon rossz viccet. Vagy akár. Akkor ezáltal csak azért, mert neked tetszik, ez már művészet? Hát igen, szóval ezek, azért is mondom, hogy ez egy nagyon bonyolult kérdés, mert azt gondolom, hogy erre nincsenek ennyire egyértelmű válaszok. Az biztos, hogy a művészetek a megítélése az egyszerre szubjektív, egyszerre objektív, az egyéni megítélés már önmagában, ezt majd mindjárt rámondom, hogy miért, és ezen kívül létezik még egy közízlés, egy sensus communis, úgynevezett sensus communis, amit gyakorlatilag a közösségi ízlésként határozhatunk meg, és ami egyfajta folyamatos mozgásban és reagálásban van egymásra és önmagára. Tehát, hogy egyrészt nagyon érdekes az, hogy a szépségnek a megítélése, hogyha most nem akarok ilyen filozófiákba bocsátkozni, de hogyha mondjuk visszamegyünk Kantig, akkor ő azt mondja, hogy egy szubjektív, tehát hogy nekem ugye az általam meghatározott, mégis általános érvényű valamiféle célszerűség, és a célszerűség az egyszerűen annyi, hogy tetszen. Tehát nincsen más. Nem lehet, ugye ő azt mondja, hogy szép az, ami érdek nélkül tetszik. Tehát nem fűződik hozzá más érdekem, csak az, hogy tetszen. Ez az, amit ma divatnak nevezünk? A sensus communis az olyasmi, mint igen. Tehát az ízlés, hát inkább azt mondanám, hogy a közízlés, igen, ez ugye kérdés az, hogy itt most már így a 21. században nyilván megkülönböztetjük a populáris ízlést, meg a klasszikus, meg az avantgárd ízlést, tehát hogy vannak ezek a különböző ízlések, és erről is majd beszélhetünk, hogy mennyire nagyon sokrétű manapság már az ízlés. Tehát nem arról van szó, hogy egyetlen egy zsűri, vagy grémium, vagy szerkesztőségi bizottság határozza meg, hogy mi az, ami manapság művészetnek számít, hanem iszonyatosan sokrétű, és ilyen szigetcsoport-szerűen egymás mellett és egymásba átnyúlva léteznek különböző esztétikák. Akkor ez azt jelenti, hogy a művészet akkor valóban nem is egy fogalom, hanem vannak művészetek, ami Abszolút. egymás mellett vannak, és akár még egymással ellentmondása is lehetnek. Maximálisan, én így gondolom, és ugye a posztmodern óta azt gondoljuk, hogy nem volt még soha olyan időszak, olyan művészettörténeti kor, ahol ennyire sokféle, ennyire egymásnak akár ellentmondó esztétika egymás mellett is megfért volna, és ennyire inspirálták volna, és termékenyen befolyásolták volna egymást. Tehát ezek átlógnak egymásba. Én abban szeretek hinni, hogy ezek nem hierarchikusan alá-fölé rendeltségi viszonyban léteznek, hanem egymás mellett léteznek, és átjárhatóak. Persze ennek vannak ellenpéldái, hogy nagyon nehéz mondjuk egy populáris előadónak betörni az úgynevezett magas művészet világába, de elvileg a posztmodern azt megengedni, vagy hát úgy is mondom, hogy talán, hogy épp ebből, vagy épp ez az egyik fontos jellemzője, hogy átjárhatóság van. Most próbálom megemészteni. Ami most nekem úgy kérdés vett fel, ugye ez a közvélemény, meg közízlés dolog, ez most nagyon megfogott engem.
ugye abba beletartozhat akkor minden az, mint mit tudom én a zenébe, a popzene, és azon belül is vannak még ugye kategóriák, a nagyon egyszerűtől kezdve a kicsit igényesebbik, akkor ezt vagy regényekben, vagy költészetben vannak a ponyva regénytől kezdve egészen a rendkívül igényes. Akkor ez azt jelenti, hogy bármilyen könyvet olvasok, akkor éppen csak attól függ, hogy melyik célcsoport vagy csoporthoz tartozik, és akár a ponyva is lehet akkor művészet? Én azt gondolom egyébként, hogy minden művészeti produktumot a saját, hogy mondjam, esztetikai környezetéhez érdemes mérni. Ez az én személyes véleményem, tehát én ezt nem beszélhetek mások nevében, de tényleg azt gondolom, hogy létezik abszolút a populáris művészeteken belül is igényes, formabontó, tehát elég csak megnézni tényleg a mostani popzenét, amiben nagyon-nagyon-nagyon sok izgalmas dolog történik szerintem. Tehát, hogy azt mondani, hogy nem tudom, hogy a Beyoncé vagy a Billie Eilish az ne lenne izgalmas, az szerintem nem igaz. Lehet, hogy egy barokk zenével foglalkozó zeneesztétának ezek a harmóniák, ezek túl egyszerűek és banálisnak tűnnek, de azt, hogy mondjuk a mostani jelenkor kontextusában ismerve mondjuk ennek az egésznek az esztetikáját, tehát a feketéknek a zeneesztetikáját, a divatot, ami ezzel együtt jár, a dalszövegeknek az esztetikáját, hogyha ezeket a kontextusokat ismerjük, akkor mindenféleképpen felfedezhetünk ezekben is érdekességeket. Tehát én azt gondolom, hogy minél többet tud az ember egy bizonyos esztetikai környezetről, annál több izgalmas dolgot tud felfedezni ezekben a különböző, akár populáris, mondom, akár klasszikus, akár egészen avantgárd vagy underground esztetikákban. Most többször visszajött az szó, hogy izgalmas. Teljesen értem, mert hogyha én is olvasok, vagy hallgatok, vagy nézek, vagy bármit is csinálok művészettel, akkor nekem szubjektívan egyébként mindig az első, hogy történik-e bennem valami. Akkor az izgalmas lenne az egyik mércé annak, hogy valami művészet, vagy nem? Inkább azt mondom, hogy valami jó művészete, vagy nem. Számomra jó művészete. Tehát ezért is mondom, hogy szubjektív általános érvényűség, mert nagyon fontos, hogy nekem tetszen. Szokták mondani, hogy az ízléssel ugye lehet vitatkozni, csak nem érdemes, mert mindenkinek saját ízlése van. Tehát, hogy persze vicceltem, érdemes vitatkozni róla is, kell is, és folyamatosan ezt tesszük. Tehát vitatkozunk az ízlésről, de az, hogy az embernek affektíve, érzelmileg, ez nagyon fontos szerintem, mi az, ami hozzá közel áll, mi az, amihez a saját élményeink keresztül tud kapcsolódni, az rettentően szubjektív ilyen értelemben, de természetesen minden művészeti ágnak vannak objektív mércéi. Azt azért egy művészet történész vagy egy esztéta látja, hogy valaki tud-e, nem tudom, rajzolni, festeni, tud-e verset írni, tisztában van-e bizonyos dolgokkal, ami ezzel az egésszel kapcsolatos. Tehát azt gondolom, hogy ilyen minimál elvárásoknak megfelelni az talán egy alapkövetelmény ezekben a dolgokban, de afölött meg már nagyon-nagyon szertágazó, hogy kinek mi tetszik. Itt most azt mondtad, hogy tud-e rajzolni, meg írni, akkor ezek technikai, technológia kérdések? Van egy techni része, abszolút, azt gondolom, de hogy az abban nem merül ki ez a dolog. Tehát én valahogy azt érzem, hogy, és itt az izgalomhoz visszakapcsolódva, hogyha valami úgy mutat föl magán akár a valóságot, a körülöttünk lévő valóságot, akár egy elképzelt dolgot, ahogy azt még korábban mi nem láttuk, akkor azon megütközünk. Tehát akkor az valamiért megállít bennünket, és akár gondolkodásra késztet, akár csak, mint az elején mondtam, a szépségnek a tapasztalata, egyfajta, azt is szokták mondani, hogy nem lehet a szépet fogalom alá hozni. Tehát, hogy nem tudom, hogy miért tetszik nekem, nincs egy előzetesen kikalkulálható definíciója annak, hogy mi a szép, nem lehet egy fogalommal megragadni, és akkor az így betöltődik az a fogalom, amikor éppen én látok valamit, hanem ez folyamatosan kavarognak ezek a tulajdonságok abban a műalkotásban, amit éppen észlelek, vagy befogadok, és valamiért ez számomra esztétikai élvezetet okoz. Tehát, hogy nincsen, hogy mondjam, előre eldönthető receptje, szubjektív is, de közben mégis objektív, mert megosztjuk egymással, és lehet, hogy Árpád és köztem van olyan
összhang, amiről azt gondoljuk mind a ketten, hogy ez szép. Vagy nem is szép, hanem inkább mondom az izgalmas fogalmát hoznám itt be, mert manapság már nem a szépség esztétikája az, amit elsősorban keresünk a művekben. Tehát azért ez egy ilyen nagyon klasszikus esztetika, ez a kanti esztetika, hogy akkor a szép. Tehát ez nagyon-nagyon régóta meghaladott már, és a rút, a csúf, a felforgató, az objekt. Tehát, úgy megérint, meg megfog. Tehát ezek mind-mind beletartoznak, tehát nagyon-nagyon sok esztetikai kategória van, és a széptől eltérően a nevetségesig, mondom, a felforgató, egészen mondom az undorítóig, vagy a visszataszítóig minden belefér, és valahogy az érdekes, hogy fölforgasson. Tehát, hogy szokták ezt a szubverzív fogalmat használni, ami a fölforgatót takarja, és azt gondolom, hogy számomra mindig az izgalmas művészet, ami fölforgat. Tehát ami megkérdőjelezi korábban a valósághoz való viszonyomat. Akkor próbálom egy kicsit összefoglalni, ahogyan ez nekem most lecsapódott. Ha valamit kihagyok, vagy nem jó, azonnal kérem szépen beavatkozni. Aki van egésznek egy technika oldala, ezt úgy is lehetne, de ez inkább az objektívebb rész, hogyha jól értettem, akár odáig tudunk menni, hogy mit tudok-e egy egyenes vonalt rajzolni, tudok-e egy hangot tartani, tudok-e technikailag úgy írni, hogy ez helyes legyen, akár a helyes írástól kezdve egészen bizonyos írásstílusokon keresztül. Ez eddig értettem. Önmaga az, hogy tudok egy hangot tartani, vagy vonalat rajzolni, ez még nem jelenti viszont azt, hogy ez művészet lesz, úgyhogy kapok egy fejdarab papírt, én Arató Árpád mondjuk húzok egy tökéletes egyenes vonalat, valószínűleg erre senki sem fogja mondani, hogy ez művészet lesz. Úgyhogy önmaga a tökéletes technika, hogyha jól értettem, jó, hogyha van, de egyébként... Igen, talán önmagában ez nem elég. Még nem elég. Jó, ezt értettem. Úgyhogy akkor lenne igazából jó, ha az a vonal, amit rajzoltam, hogyha ránézel te, vagy itt a stábból a fiúk, vagy akárki, azt mondja, anyám, uramisten, ez aztán csinál valamit? Akkor ez már valami a művészetféle? Ugye azért nagyon bonyolult ez a kérdés is, mert itt arról beszélünk, hogy mondjuk, hogyha húzunk egy vonalat, és az konceptuális, tehát, hogy a művész tudja, hogy miért húzta azt a vonalat úgy, és ezt valahogy akár a kurátorok, akár a közönség tudtára hozza, hogy ez egy koncept art, vagy valamiért az csak egy vonal. Az absztrakt művészetnek ugye nagyon sok ilyen példáját látjuk, ahol nagyon sokszor van, hogy bemegyünk egy múzeumba, ránézzünk egy képre, és hát ilyet én is tudnék. Ugye van csak hogy ez nem ilyen egyszerű egyrészt, mert hát mégsem te csináltad meg, tehát hogy van ez az aspektus a dolognak, másrészt pedig hát ezek mögött mindig nagyon sokszor komoly kutatások vannak, hogy mondjam, azért mondom itt a konceptualitásnak a fogalmát, mert tényleg nem mindegy, hogy milyen gondolatiság áll egy kép mögött. Sokszor a modern művészetben már maga a gondolatiság, maga a koncepció, a művészet. Tehát nem is biztos, hogy rajzolni kell valamit, nem is biztos, hogy egy kézzelfogható műalkotásnak, egy műtárgynak létre kell jönnie, hanem sokszor már maga az ötlet is egyébként tud művészetként funkcionálni. Ez azért nagyon érdekes, mert ez teljesen ellene megy, ez a fajta tudatosság, vagy reflexió a művész részéről, teljesen ellene megy annak, amit régen a zseniről gondoltak, mert a zseniről azt gondolták, meg mondjuk Kant, hogy teljesen reflektálatlan, tehát nem tudja, mit miért csinál, hanem egyszerűen csak ösztönösen jól csinálja. Na most ez mára szerintem abszolút megkérdőjeleződött, tehát most már sokkal inkább egy ilyen konceptuális művészi környezetben éljük a mindennapjainkat. Most annak örülök külön, hogy pont veled ülünk itt, mert persze nem csak képekről tudunk veled beszélni, ami még egy plusz izgalmat az egész dolghoz, ugyanúgy tudunk veled beszélni az írásról, vagy akár a zenéről, mert hál' Istennek vagy hála neked te horizontod erre is kitér. Aki rakjuk egy kicsit félre akkor most a képeket, ezt úgy értettem meg kicsit a vonallal, meg minden, de most mi van az írással, meg mi van a zenével? Át tudjuk ezt, amiről most beszéltünk, oda is vinni, vagy ott megint egészen máshogyan működik az egész? Igazából... Vagy színdarabokat írsz. Hát. Igen. Pont arról beszéltünk, mielőtt még kezdődött a műsor, hogy mennyire izgalmas lehet, ezt próbáltam elképzelni magam Péternek helyébe, hogy Péter kitalál egy sztorit, leírja ezt, és utána egy pár héttel később meg mehet egy színházba, és megnézheti azt, amit kitalált, és ugye emberek eljátszak, ez borzasztóan izgalmas lehet. Ez egyébként ez is művészet?
Lehet, hogy én tartózkodnék a művészetnek ettől az ilyen nagyon, hogy mondjam, ilyen definíciószerű meghatározásától, mert folyamatosan kisiklik a kezünk közül. Tehát azt látjuk, hogy nagyon nehéz meghatározni, mi az, hogy művészet. Ez megint csak olyan, hogy azt hiszem, hogy érezzük. Tehát azt van, hogy elmegyünk Hívja, azért csináljuk a Tudom, de nagyon nehéz. Ugye, tehát, nagyon nehéz. Nekem is 5 éve ezt próbálom kitalálni, hogy mi a franc. Ez egy lehetetlen vállalkozás, de ettől szép. Úgyhogy érezzük azt, hogy mi az, aminek van, mondom, számunkra elsősorban művészi érték, és aztán megosztjuk a barátainkkal, meg a többiekkel, és hogyha valaki egy olyan műalkotásról, vagy nem kell, hogy műalkotás legyen, mondom, lehet egy esemény. Ugye nagyon érdekes, hogy a 60-as évektől kezdve azért itt nem csak velünk szemben álló, kézzel fogható tárgyakról, műtárgyakról beszélünk, hanem akár eseményekről, performanszokról, happeningekről, nagyon-nagyon sok minden belefér ugye a művészetnek a kategóriájába, sőt, ugye ezek a artefaktumok, tehát ezek az elkészített műtárgyak, ezek ugye a Duchamp óta tudjuk, hogy lehet találtárgy is. Tehát egyszerűen találok valamit, az a fontos, hogy milyen kontextusban állítom ki, tehát fontos, hogy mondjuk egy művészeti galériában vagy egy múzeumban megjelenik, és megint csak van mögötte valamilyen koncepció, akkor az onnantól fogva művészetként tételeződhet. Na mindegy, szóval, hogy ezek nagyon érdekesek, de hogy a színházban ott azért van kicsit könnyebb dolgunk, mert sokszor olyan művekkel dolgozunk, amiket mondjuk nem biztos, hogy mi írtunk, hanem mondjuk klasszikusokkal, tehát Shakespeare-rel, Molière-rel, Ibsennel, és akkor ezek a művek nagyon sokszor már ki vannak próbálva, tehát ezek jó drámák, amivel legfeljebb annyit kell csinálnunk, mondjuk én dramaturgként, amikor színházban dolgozom, hogy kicsit átalakítjuk, kicsit a mai kornak az ízlésére formáljuk, kicsit felfrissítjük, modernizáljuk, nem tudom, ilyesmik. Van olyan természetesen, hogy teljesen átírjuk. Tehát most itt az Örkényben például megy a Kertész utcai Shakespeare mosoly, amit a Bodó Viktor rendezett, és én írtam a szövegét, ez a Romeo és Júliából indul ki, de hát teljesen elrugaszkodik tőle, tehát teljesen átírtuk. Szóval, hogy itt ilyen értelemben talán ezek a nagy nevek, ezek szavatolnak azért, hogy mit tudom, nem teljesen amatőr dolgokat csinálunk, de ettől függetlenül ugye saját drámák is születnek, tehát olyan drámákat is írunk, én is, és a többi drámaíró kortársam, amiknek nincsen ilyen értelemben előképe, ott pedig csak remélni tudjuk, hogy ezek megütik azt a művészi színvonalat. Mondom, én nagyon tágan értelmezem ezt, nekem nagyon sok minden belefér abba, hogy művészet. Én akkor még egy picit visszamennék, majdnem a beszélgetésünk kezdetére, mert mondtál valamit, ami úgy nekem úgy tűnt, mintha struktúra lenne. Én nagyon szeretem, hogyha valaminek vannak struktúrái, meg vannak dobozok, amiben bele tudok rakni gondolatot. Remélem, hogy nem gátal engem. Na, 3 különböző fogalmat mondtál, ez a szubjektív, meg az objektív, meg a közízlés. Így van. Ez esetleg most próbálok kapaszkodni valamivel. Ad ez nekem valamilyen fajta kapaszkodót, hogyha bennülök egy színházba, vagy olvasok egy könyvet, vagy hallgatok egy zenét, vagy nézek egy képet, hogy valahogyan legyen nekem valami raster, hogyha rárakom, hogy na ez most művészete, vagy nem? Olyan értelemben adhat kapaszkodót, hogy ha Árpádnak szubjektíve tetszik, akkor onnantól fogva, és azt érzi egyébként, hogy ez egy színvonalas dolog, vagy izgalmas, vagy szubverzió, amiről beszéltünk, akkor onnantól fogva nyugodtan, én azt gondolom, hogy nyugodt lélekkel hiheti azt, hogy ez művészet. Még akkor is, hogyha a szakember részére ez szar, úgy agyam van. Akkor is, mert nagyon sok szakember van, és lehet, hogy egy másik szakember meg azt mondja, hogy nem szar. Szóval, hogy szakembereket is, ugye, tehát szakembere válogatja, hogy ki miről mit gondol. Ilyen értelemben. Én azt gondolom, hogy azért nagyon-nagyon... Nincs legalább valamilyen... Még kapaszkod, csak találok valamivel kapaszkodni tudok, ugye, mert jelenleg, de lehet, hogy még nincs legalább valahol egy minimum valahol. Mit tudom én, a színházban mondjuk a legbutább vígjáték, ami neked most eszedbe jut, valami butácska musical-es vígjáték. Nem tudom, én nagyon szeretem a musical-eket és a vígjátékokat is. Nem, tényleg azt mondom, hogy minden, tehát hogy mondjam, szerintem, hogyha, és akkor ez tényleg nagyon szubjektív, ez az én véleményem, én azt gondolom, hogy a munkát nem lehet megspórolni.
Tehát ennyi. Tehát az van, hogy valamiben van munka, és hogy mondjam, olyan szakemberek csinálják, akik tényleg értenek ahhoz, amit csinálnak, és nem megspórolják, és nem ússzák meg, és nem tudom, de ez az én véleményem. Valaki azt mondja, hogy a zseni az reggel fölkel és megálmodja a remek művet, én ebben kicsit kevésbé hiszek. Tehát azt gondolom, hogyha bele van rakva munka, hogyha tényleg szívvel, lélekkel csinálják, akkor valamilyen mértékben mégiscsak értékelhető, és én az amatőr művészetről is ezt gondolom. Tehát, hogy én az amatőr művészetet is tudom értékelni, és arról is azt gondolom, hogy legalább olyan értékes, mert az emberek időt töltöttek vele, megfogalmazták az érzéseiket, a gondolataikat, tehát, hogy nekem ez... Szóval megint csak, hogy milyen művészet, most lehet tényleg ez is egy nagyon jó kérdés, hogy létezik-e magas művészet, vagy nem. Pont erre akartam, tök ráéreztem, gondoltam, most megpróbálom másik oldalát. Csak találok valamit, hogy kérdezem, hogy van-e jó vagy rossz művészet? Művészet, oké, jó, akkor legyen, mert érzek valamit. A szubjektív mozzanatot nem tudom ebből kiiktatni, tehát tényleg azt gondolom, hogy az a jó és a rossz művészet, amit az ember annak érez. Emellett van egy mégiscsak objektív érvénye, ami azt jelenti, nem jelent más, mint azt jelenti, hogy én a saját szubjektív ízlésemet kiterjesztem másokra. Tehát azt mondom, hogy szerintem ez jó, tehát ez jó, ez szerintetek is jónak kell, hogy legyen. És akkor innentől fogva az emberek vitatkozhatnak arról, hogy nekik egybeesik ez, vagy nem. És ennek a vitának, ennek a diskurzusnak az alapján alakul ki ez a sensus communis valahogy. Tehát, hogy így nem tudunk más tenni. Úgyhogy van ez egyik lehetőség, hogy a havereimmal leülök egy pohár bar mellé, aztán jól összeveszünk azon, hogy ez most jó volt-e vagy nem. Aztán van mondjuk gondolom akkor ez lenne a szubjektív, vagy van egy olyan irány is, hogy valakit vagy valakiket megkérdezek, akik kicsit jobban értenek hozzá, mert az életükben mondjuk nem 5 színdarabot látnak, hanem 500-at, meg egyébként írnak is, meg vagy rendeznek, és akkor megkérdezem, hogy ők mit gondolnak. Kvázi kicsit olyan, mint az IMDb a filmeket illetően, vagy igen. Ez valami ilyesmi? Hát ilyesmi, csak hogyha pont nagyon érdekes, hogyha megnézzük az IMDb-nek vagy mondjuk a Rotten Tomatoes-nak ugye a szkórjait, tehát ezt a számértéket, amivel beszokták a filmeket kategorizálni. Nagyon érdekes, hogy én rendszeresen azzal találkozom, hogy azok a filmek, amik nekem tetszenek, azok alacsony pontszámot kapnak. De hát most jövök rá, hát az valóban a kocsmaasztal, mert ott valóban nem a szakemberek, hanem akik bementek a filmbe. És itt szerintem egy nagyon fontos kérdéshez jutottunk el, ez pedig a művészetnek és a művészet kritikának, vagy a művészetről szóló diskurzusnak a demokratizálása, ami az internettel ugye teljesen most már elterjedt, ami azt jelenti, hogy tényleg, hogy mondjam, ilyen csak és kizárólag esztétikákról beszélhetünk, egymás mellett létező, egymásnak akár ellentmondó esztétikákról, ahol nem tudom, bizonyos közegnek, bizonyos zsánereknek, bizonyos szubzsánereknek saját esztétikai értékrendje van, és azok alapján árazzuk be ezeket a műveket. Ja, ezt teljesen értem, pont a napokban kavarodtam, nem kellett volna. Egy beszélgetés a Pink Floydról bele, nekem a Pink Floydot illetően nagyon árnyalt vélem, vannak lemezeim, mert szerintem korszakalkotott és annak, ami botrányosan rosszak voltak, és belecsapottam pont egy olyan csoportba, ahol minden, ami Pink Floyd csak fantasztikus és szuper lehet, aztán mertem mondani, hogy a The Wall szerintem gyenge. Aztán akkor elindult a cunami iránytam. Akkor ez pont az, amiről most beszélünk. Igen, abszolút erről van szó. Ha én keresem, de máshogyan kérdezem, az objektív véleményalkotók, nevezik őket szakember, vagy valami ilyesmi, ugye a képzőművészetben ezt kánonnak nevezik, ezt gondolom más irodalomban is kánonnak, persze, a kánon ez egy általános. Az tökéletes. Akkor ők azok, akik meg tudják nekem mondani, ha nagyon keresem a választ erre a kérdésre, hogy ez művészet, vagy ők a megmondók? Azt gondolom, hogy sokan szeretnék ezt a szerepet maguknak tulajdonítani, hogy ők megmondók, de szerintem akik egy picit értelmesebbek, azok magukról is tudják, hogy az ő véleményük is csak egy a sok közül. Tehát, hogy érdemes szerintem azokra az emberekre hallgatni, akik alaposan és régóta és sokrétűen foglalkoznak művészetekkel, de őket is csak egy véleményként érdemes elfogadni. Szerintem én azt gondolom, és azt javaslom mindenkinek, hogy a saját
ízlésére és megérzésére hagyatkozzon. De közben tájékozódjon, mert ahogy tájékozódunk, úgy finomul az ízlésünk, tehát annál több dolgot látunk, annál több dologhoz tudunk viszonyítani, és annál, hogy mondjam, pontosabb lesz a saját megérzésünk is azzal kapcsolatosan, hogy mi mit tartunk művészetnek. De szerintem tényleg fontos ezeket az úgynevezett objektív véleményeket meghallgatni. Én mondom, én nem hiszem, hogy lenne objektivitás ilyen értelemben, hanem azt gondolom, hogy egy szubjektív, mégis objektív érvényű célszerűségről beszélünk. Én azt hiszem, hogy ezt kezdem érteni ténylegesen, mert valaki, nem tudom már ki, valaki ilyesmit mondott hozzám hosszú évekkel, hogy a stílus, az ízlés is csak egy izom, és edzeni kell. Ez a mondat valami okból nagyon bennem maradt, és hogyha saját magamat figyelem, ahogyan most az utóbbi körülbelül 5 évben intenzíven kezdtem főleg képzőművészettel, és azon belül leginkább kortárs művészettel foglalkozni, mert tetszik, egyébként konkrét, amit mondtál, nem tudom elmagyarázni miért, ránézik, és azt mondom, wow, vagy legalább jó néhány képe, ami egyébként a régi, inkább klasszikus képeknél szinte sohasem fordul elő. Emlékszem, voltunk Párizsban, hát az ember Párizsban többszörös alkalommal volt, hát bemegy a Louvre-be is, jó, bemegy, akkor meg is néz a Mona Lisa, hát ott van, hát meg kell nézni. Szóval ránéztem, mondtam, aha, aztán tovább mentem a világ leghíresebb képére, miközben itt egy galériában néztem egy absztrakt geometrikus képet, és majdnem eldurrant az agyam tőle, annyira tetszett nekem. Szegény Leonardo lehet, hogy a Mona Lisa hónapokig pecsetelt, és az absztrakt geometrikus meg egy hétvégén megcsináltam, mert igazából csak 2 felület volt. És na arra akarok kiukadni, hogy egyet veszek saját magammal észre, hogy minél többet nézek, minél többször megyek galériákba és múzeumokba, és nézem képeket, de zenénél egyébként ugyanaz van, minél több zenét hallgatok, annál inkább nő ez a ízlésbeli biceps, ez a, hogy kezdem valamikor felismerni, hogy Nénda ő másolta őt, meg ez nem is eredeti ötlet, meg ez ma uncsi, már 1000-szer hallottam, meg néha fölbökö, pont ma reggel volt nekem élményem, reggel zenére edzettem, aztán jött hirtelen a zenebe, és azt mondta, wow, sohasem hallottam még, iszonyatosan, pedig egyszerű volt az alapvető ötlet. Na akkor ez az, amiről most itt beszélünk? Erről a folyamatos szabad játékról. Tehát amit az embernek valahogy tehát hogy folyamatosan próbálunk fogalmakat keresni arra, hogy mi a művészet. Ez maga a művészet, ez a keresés. Mert ez az, amikor nem tudjuk egy fogalommal meghatározni. Akkor ez elég izzadságszagú. Nem, szerintem ez, hát most a bicepszet hoztad föl, ahhoz, hogy az ember kigyúrja a bicepszét, ahhoz izzadni kell, de azt gondolom, örömteli, mert közben pedig nagyon sok minden olyan dologról ugye az embernek a figyelmét mégiscsak ráirányítja itt. Tehát, hogy mondjam, nem véletlenül beszélünk esztetikai élvezetről. Tehát, hogy itt azért ez élvezetes. Sokszor egyébként nem csak élvezetet nyújt, hanem borzongat, megijeszt, tényleg fölkorbácsolja az embernek az érzelmeit. Tehát nagyon sok olyan más affektív dolog történik velünk, ami nem csak tehát nem kellemes a művészet feltétlenül, meg nem csak és kizárólag hasznos lehet, hanem lehet öncélú, és lehet kellemetlen is. És hogy ezek is egy ilyen, de pont ez az érdekes, ahogy megpróbáljuk megkeresni, ahogy megpróbáljuk a nyelv által fogalmak alá hozni azt, hogy mit éreztünk egy műalkotás befogadásakor. Tehát szerintem ez maga nem tudom, ez az esztetikai tapasztalat. Mielőtt átérünk a következő kérdés, inkább kérdéscsoportra, próbálom még egyszer összefoglalni, akkor légy szíves, fogjad kezemet, ha elkalandozok, vagy valami kimaradt, akkor volt nekünk a szubjektív. Nekem tetszik, jött sokszor ez a szó tőled, hogy izgalmas. Ránézek és izgi. Volt az objektív, ez az a szakértők, a kánon, akik sokat csináltak, és egy kicsit ilyen szakmai véleményük van róla. Volt a közízlés. Jó, akkor volt egy olyan, hogy kicsit izzadságszagú, muszkli, foglalkozni kell vele, sokat kell nézni, és minél többet nézed, vagy olvasod, vagy látod, vagy hallgatod, vagy akármi, annál nagyobb a valószínűség, hogy észreveszed, hogy valami kiemelkedő, vagy más, vagy izgalmasabb, vagy valaki egyszerűen csak ismétel valamit, vagy ez így? Ez így szerintem rendben van. Én azt gondolom, hogy az objektív az nem biztos, hogy a szakértőket jelenti, hanem inkább azt,
hogy mondom, hogy a saját ízlésemet azt kiterjeszthetőnek vélem a többiekére is. Tehát azt mondom, hogy nem csak én gondolom, tehát hogy tudom, hogy nekem tetszik, de én azt gondolom, hogy emiatt, mert ez egy kicsit egy önző dolog, tehát ez nekem tetszik, tehát tetszen neked is. Így értem az általános érvényűséget. Tehát... Mi a különbség e között, meg a közízlés között? Ez alapján formálódik a közízlés. Ja, értem. Oké. Tehát ennek az összessége, ennek az összjátéka, ennek a folyamatos változása, az erről szóló beszéd, a diskurzus, ez alakítja a közízlést. Jó, és akkor ezt gondolom, ez kérdés megint. Azt mondom, hogy gondolom, de valóban a kérdés. Akkor ez azt jelenti, hogy attól függetlenül, hogy képzőművész, magyarul képek, vagy zene, vagy írás, vagy bármi más, akkor abból lehet, kérdés, ugye, abból lehet kiindulni, hogyha minél többször látom, minél nagyobb közönség előtt, mert nagyobb színházban, mert nagyobb koncertteremben, mert nagyobb galériában vagy múzeumban látom, akkor ez egyfajta minőségi jelző? Nem, ez sem lehet. Jaj, pedig nagyon reménykedtem, hogy ezt tudok kapaszkodni. Ez egy irányított kérdés volt ilyen értelemben, tehát éreztem, hogy te is gondolod, hogy a válasz az lesz, hogy nem. Tehát azért itt a mennyiséget azt nem lehet a minőséggel, hogy mondjam, párhuzamba állítani, tehát azért, mert valakit sokan hallgatnak, vagy sokat ad el a könyveiből, vagy nem tudom, nagy helyeken állít ki, vagy nem tudom, nem biztos, hogy azt gondoljuk róla, hogy ő a legjobb művész. Tehát ilyen értelemben nem biztos, hogy azt gondoljuk, vagy aki a legdrágában adja el a műveit, nem biztos, hogy azt gondoljuk, hogy Jeff Koons a legjobb kortárs művész. Azt tudjuk, hogy nagyon híres, meg hogy nagyon sokat ad el, nagyon drágán, de azt, hogy ő lenne a legjobb, azt nem gondoljuk. Tehát itt azért látjuk azt, hogy a közízlés az sem ilyen egyértelműen megbízható, sőt, ugye sokszor azt szokták mondani, hogy ilyen értelemben ez becsapós, mert ami nagyon sok mindenkinek tetszik, az azt jelenti, hogy nem a legkifinomultabb ízlésnek szól, tehát okay. A következményeit ennek értjük. Ezért Értem. Van ez a hagyományos szakadás itt a magas művészetek meg a populáris művészetek között, amiről hát sokszor mondjuk, hogy nem létezik, de a mai napig azért azt látjuk, hogy újra és újra előszeretettel újra termeljük ezt a fajta hierarchikusságot. Egy picit azért, most attól függetlenül egy pillanatig csalódott voltam, mert reméltem, hogy van megint egy kapaszkodó, most észrevettem, hogy nincs. De viszont most megint találtam egy kapaszkodót, aztán remélem, hogy most nem fog, hogyha persze hülyeséget van, akkor meg mondjad el, hogy akkor visszatérünk meg viszont saját magamhoz. Hogy ez megint kérdés most részemről. Akkor ez azt jelenti, hogy nyugodtan legyek olyan bátor, saját magamban eldönteni azt, hogy szerintem ez művészete vagy nem, egészen egyszerűen az alapján, hogy izgalmas, meg stb. Másképp meg legyek annyira igényes saját magam irányt, hogy azért nem bármi vacakot elfogadok magamba, hanem kezdjek ezzel foglalkozni. Így van, tájékozódj. Igen, tehát szerintem ez tökéletes. Tehát végül is eljutottunk valamiféle, ha nem is definícióhoz, de egy ilyen segédvonalhoz, hogy legyünk bátrak a saját ízlésünkre hagyatkozni, de közben folyamatosan tájékozódjunk, és tájékozódjunk a mások ízléséről és a közízlésről. Tehát ezeket egybevetve, és ezeket folyamatosan kijátszva egymás ellen, szembesítve egymással tudjuk kialakítani a saját ízlésünket. Aha. Jó, egyébként ez részemre még egy megnyugtató dolog is, mert jó, persze ez sokkal egyszerűbb lenne, hogyha lenne egy forrás, ahol azt mondja, hogy mindig, hogyha Závada Péter azt mondja, ez művészet, akkor művészet kész, azt én is erre vágyom, hogy már csak ez lenne, hogy én azt mondom, hogy művészet, és akkor az, igen. De sajnos ez nem ilyen egyszerű. A másik oldal meg ezáltal nagyon sokféle örömforrás is nyílik előttem ki, ugye, mert egyrészt be kell fektetnem időt, másrészt ez az idő azért jó dolgokat töltöm el. Aztán legrosszabb esetben nézek 30 képet, ami nem tetszik nekem, vagy olvasok 5 könyvet, ami nem tetszik nekem, vagy 15 zeneszámot, ami nem tetszik, de előbb-utóbb fog egy jönni, ahol felkapom a fejemet. Igen, befektetett idő az valószínűleg nem megspórolható. Szerintem, amiről itt még érdemes beszélni, az, hogy azért a művészetnek ez a típusú élvezete, meg az esztetikáról való diskurzus, meg ez az egész, azért ez a kiváltságosoknak a luxusa. Azért az, hogy mi most itt ülünk, és erről beszélgethetünk,
és van egy szuper kamerastábunk, és nem tudom, ez hogy mondjam, tehát ez tényleg nem mindenki számára adatik meg. Ilyen értelemben sokak elől nem csak a művészet maga, hanem a művészetről való beszéd is el van zárva. Már csak azért is, mert ugye a tudomány mint olyan sem mindenki számára hozzáférhető, mert az is ugye, nem tudom, iskolázottság, előképzettség, pénz, nem tudom, nagyon sok minden. Tehát ez ilyen értelemben szerintem érdemes arra gondolni, hogy ez az elitnek a privilégiuma. Szerintem főleg a mostani világban azt gondolom, hogy enélkül nem lehet erről beszélni, hogy ezt ne említsük meg. Én nagyon hálás vagyok, ha ezt mondod, mert egyébként valóban ez az oka, hogy miért csinálok egyáltalán a podcastot. A saját életútomat is nagyon-nagyon szépen bemutatja, és rengeteg olyan ismerősöm van, ügyfelem, barátaim, akik alapvetően képesek lennének ezzel foglalkozni, de talán még idejük van, netőn még pénzük is van, de valahogyan, mint hogyha lenne egy vonal, amit nem merünk átlépni. Mert azt hisszük, hogy eliter, meg ez csak a felső 10 000-nek, meg hogy nagyon drága, meg hogy jaj, minek kell ezzel foglalkozni, erre kérdésre egyik mindjárt biztos fogok jönni. Igen. És saját magamban veszem azt most észre, ahogyan kezdtem ezzel foglalkozni, hogy nem eliter, hogy egyik nem is annyira drága, egyik nagyon sok örömöt okoz nekem, és iszonyatosan sokat ad, és pont ezzel a beszélgetésekkel, mint például most veled, ezek az emberekkel szeretnénk beszélni, hogy gyertek, nézzétek, mert rohadtul megéri. Tényleg annyit fogsz kapni ettől, hogy nem fogod ma agyonütni az idődet egyébként teljes mértékben haszontalan dolgokkal, mert megéri ezzel foglalkozni. Na, itt volt egy kérdés akkor, hogy ugye most körbejártuk azt, hogy mi az egyáltalán művészet, ami engem érdekelne még ezen kívül, hogy van-e művészetnek valamilyen fajta szerepe, valami feladata. Miért létezik egyáltalán művészet? Manapság művészet tulajdonképpen már csak szórakoztatni akar, vagy mi a feladata? Hát egyrészt szórakoztathat, másrészt, de akkor az mondjuk a kellemesnek a kategóriájába sorolódna, amiről megint megosztanak a vélemények, hogy a szórakoztató művészet az mennyire hogy mondjam, legitim. Lehet, mondom, ez a fajta a szépség, vagy most beszéltünk inkább az izgalmasnak a fogalmáról, hogy lehet az a célja, de egyébként, és megint ugye visszatérve itt a privilégiumokhoz, meg az elithez, hogy nagyon fontos azért manapság már a hasznos művészet. Tehát az olyan művészet, aminek igenis van társadalmi célja. És igenis, hogy mondjam, nem csak önmagáért van, hanem valamilyen szempontból mégiscsak megpróbálja fölnyitni a társadalomnak a szemét olyan fontos kérdésekre, amik fölött általában elsiklunk. És szerintem ez is nagyon fontos. Tehát manapságban nem lehet azt mondani, hogy az a művészet, ami hasznos, ami ilyen értelemben lehet ez politikai művészet, nem tudom, kisebbségek helyzetét középpontba állító művészet, bármi, hogy ez ne lenne művészet. Ez ugyanúgy művészet, noha nem csak önmagáért van, és nem csak érdek nélkül tetszik, hanem fűződik hozzá ilyen értelemben egy társadalmi, politikai, szociális érdek. Úgyhogy szerintem ez is most már megváltozott. Záró kérdésként, ha találkozok művészettel, teljesen mindegy, hogy most könyvről beszélünk, vagy filmről beszélünk, vagy festményekről, vagy színdarabról. Vannak ilyen, tudsz nekünk javasolni olyan kérdéseket, amit saját magunknak feltegyünk ahhoz, hogy jobban megértsük azt, amit ott látunk, vagy hallunk? Kvázi ilyen checklista félét, vagy látod, még mindig kapaszkodok abba, hogy valami struktúrákat vélek felfedezni. Hogy lehet egy ilyen listát összeállítani saját magunk számára kérdésekkel? Hát mit tudom például ilyent, hogy mondd nekem valami újat, meghökkentő vagy izgalmas. Igen, azt hiszem, hogy ezekről beszéltünk talán, hogy tehát először azt mondom, hogy saját magunkat érdemes megvizsgálni, hogy itt is szerintem érdemes megkülönböztetni azt, hogy érzelmileg hat rám az a műalkotás, amit látok, vagy ez az esemény, vagy ez a színházi előadás, amit látok, vagy kognitíve, tehát hogy az agyamat kezdi el birizgálni, szerintem megint csak mindkettő legitim, tehát én mindkettőt nagyon fontosnak tartom, sőt, talán az a legjobb, hogyha ez a kettő együtt történik meg. Tehát magyarul elgondolkodtat, de közben érzéseket is provokál bennem, mennyire újszerű valóban,
De egyébként nem biztos, hogy kell az újszerű, mert lehet, hogyha fölmegyek a Nemzeti Galériába, és megnézem a lila ruhás nőt, akkor azt fogom mondani, hogy pont ennek a klasszikussága, az ismerőssége az, ami rám hat, tehát még ez sem feltétlenül biztos, de mondjuk... De viszont az ő idejében, mikor az festetik, egyébként teljesen újszerű kijelentés volt ez. Szóval, hogy simán elképzelhető az, hogy az ember saját magának állít fel ilyen kategóriákat, és azt mondja, hogy igen, számomra izgalmas, tehát izgalmasnak kell legyen, és szerintem fontos az, hogy egy picit, és amit mondtunk, hogy egy kicsi melót rakjunk bele, tehát egy picit nézzünk szerintem utána, hogy mondjuk ki az a művész, akivel találkozunk. Tehát, hogyha elmegyünk egy kiállításra, akkor ez nem biztos, hogy baj, hogyha előtte beütjük a Google-be a nevét, megnézzük, hogy mit csinált eddig, és hogyha látjuk, hogy igen, hogy nagyon sok mindennel foglalkozott már, hogy van egy... Tehát én ezért mondom a munkát. Szóval szerintem az fontos a mi részünkről is, a befogadó részéről is, a befektetett munka, meg szerintem az is nagyon fontos, hogy lássuk, hogy a művész belerakott már valamennyi melót abba, amit csinál. És akkor, hogyha ezzel így találkozunk, és azt látjuk, hogy ez nem egy ilyen, nem tudom, légből kapott valami, akkor talán biztonságosabban tudunk már hozzáfogni ahhoz, hogy befogadjuk a művészetét, de mondom, ez sem igaz, mert simán lehet, hogy valakivel először találkozunk, és zseniális az, amit csinál. Tehát vagy olyan, aki tényleg a semmiből tűnik föl, ilyen is van. Tehát van olyan, amikor az ember soha nem hallott még az illetőről, és megnézi, és azt mondja, hogy hát ez boom. Ilyen is van. Szóval, a színész is művész egyébként? Abszolút. Persze, hogy tehát úgy is vagy nevezték régebbi korokban, hogy színművész. Szóval szerintem abszolút művészet. Tehát az egy nagyon-nagyon komoly művészeti ága a színészet. Itt ugye én az Örkényben ülünk, tehát én nagyon sok színészt ismerek, és látom, hogy micsoda hihetetlen odaadás, idő, energia, munka van ebben, és nagyon kifinomult iskolái vannak a színészkedésnek. Tehát nagyon sokféle formaesztétika van, hogy ki hogyan színészkedik, és miért úgy színészkedik, és szóval abszolút művészet, igen. Szerintem eléggé körbejártuk ma a művészet témát, és nagyon-nagyon szépen köszönöm, Péter, hogy erről el tudtunk itt beszélni, itt, főleg ebben a teljes autentikus körülmények között itt az Örkény Színházban. Kedves hallgatók, nézők, köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk mai napon. Köszönöm én is.